Srácok és lányok, ebben a mai videóban, itt vagyunk a Woodcrafton, hogy látjátok, igen, itt vagyok, amúgy gyertek fel, és ha nem felejtettek el feliratkozni és lájkolni, akkor ma meg is mondom, hogy mit csinálunk. Igazából ma így gondoltam, hogy csak így körbe mutatom a mappot. Igen, ez itt a Woodcraft, a Magyarország egyik legnagyobb szervere. Szóval, ha akartok, akkor gyertek fel. Nagyon érdemes, mivel nagyon jó dolgok, ahogy látjátok, nekem is nagyon jó dolgaim vannak már. Igen, itt vagyok, ez az én. És az a jó, hogy ez tört Minecraft-tól is fel lehet jönni. Igen, ahogy látjátok, már van Dungeon Shardom, illetve egy teljes Wither King szedtem. Hát nehéz volt, de megszereztem. Na, illetve ha ide jövünk, akkor látjátok a játékos piacot. Ez így igazából ahogy gondolom néztétek a kaktuszt, onnan látjátok. És ha ide rákattintok, például most ezzel, akkor itt van ugye az eladó, itt van pár. Igen, ez a legújabb, szóval itt már van T-Rex festmény, meg ilyesmik. És ha akartok találkozni velem, akkor gyertek fel. Nagyon egyszerű. Igazából bármilyen tört Minecraft-tal fel lehet jönni. De legérdemesen, ha nem akarjátok letölteni a eredeti Minecraftot, akkor a T-Launcherrel könnyebb bejönni. Itt van pár cucc. Na, szóval ez itt a Magyarország legnagyobb szervere, szóval jöjjetek fel, nagyon érdemes amúgy, hogy látjátok így, ugye van mindenféle, van egy csomó dungeon, illetve egyedi páncél. Ha ide jövünk, akkor itt van egyedi páncélok. Itt vannak egyedi páncélok, szóval itt érdemes feljönni. Szóval itt vannak az egyedi páncélok, illetve lehet kovácsolni is majd. Itt vannak egyedi kardok, harcos penge, végzett penge, ilyesmik. Szóval gyertek fel, érdemes, és szerintem ez a videó most így ennyi. Na, sziasztok!